görcsös akarás, a túlzott kontroll és a dolgokhoz való makacs ragaszkodás a belső békénk egyik legnagyobb gátja. Amikor valamilyen célért görcsösen küzdesz, legyen az egy vágyott párkapcsolat, egy előléptetés vagy az anyagi biztonság, a tudatod mélyén valójában a hiányra fókuszálsz. A spiritualitás egyik alaptörvénye, hogy az univerzum a belső bizalomra és az energiádra reagál, nem pedig az erőlködésre. A görcsös, szorongó siettetéssel azt üzened a külvilágnak, hogy nem hiszel a vágyad megvalósulásában, és úgy érzed, erővel kell kicsikarnod azt. Ezzel a belső feszültséggel viszont pont az ellenkezőjét éred el. Blokkolod az energiák áramlását, és eltolod magadtól a megoldásokat. A kognitív pszichológia ezt a jelenséget a kontroll-illúzió csapdájának nevezi. Amikor görcsölünk, az elménk elhiteti velünk, hogy a folyamatos belső feszültség és az aggódás segít kézben tartani az eseményeket, miközben valójában csak mentálisan felemésztjük magunkat. Az elengedés nem a feladást jelenti, hanem a megengedést. Ez annak az elfogadása, hogy a jelenben megteszem mindent, ami tőled telik, a hogyant és a pontos időzítést pedig rábízod az univerzumra. Nézzünk meg 3 olyan egyszerű mentális technikát, amivel azonnal fellazíthatod ezt a belső feszültséget. Az első módszer egy vizuális elengedés, a fénygömb a folyón technika. Csukd be a szemed, vegyél néhány mély levegőt, és képzeld el a célodat egy ragyogó fénygömbként. Ezután gondolatban helyezd el ezt a gömböt egy nyugodt, tiszta folyó felszínére. Lásd magad előtt, ahogy a víz lágyan tovasodorja. Miközben távolodik, mondd magadban vagy hangosan, elengedem a görcsös ragaszkodást. Bízom benne, hogy a folyó a legjobb helyre viszi ezt a vágyat. A legtökéletesebb időben. Ez a belső kép segít leválni az eredményről anélkül, hogy lemondanál a vágyadról. Így azonnali megkönnyebbülést hoz. A belső képek mellett azonban fontos az is, hogy racionális szinten is tisztázd a gondolataidat. A görcsös akarást a mélyben szinte mindig a kontroll elvesztésétől való félelem táplálja. Ezért a második lépés a mi van, ha elengedem gyakorlat. Ha a tudatalattid nem látja előre a jövőt, pánikba esik, és kétségbe esett kontrollal próbál védekezni a bizonytalanság ellen. Fogj egy papírt és egy íróeszközt, és írd fel a lap tetejére, mi a legrosszabb, ami történhet, ha ez nem sikerül. Írd ki magadból minden aggodalmat és a legrosszabb forgatókönyveket is. Ez a technika a kognitív terápiák egyik leghatékonyabb eszköze, amit a pszichológia egyszerűen a gondolatok reális átstruktúrálásának vagy dekatasztrofizálásnak nevez. Ahogy Eckhart Tolle, a neves spirituális tanító is mondja, a szorongás soha nem a jelen pillanatból fakad, hanem abból, hogy az elme a jövő egy elképzelt, félelmetes verziójában bolyong. A félelmek ugyanis a fejedben felnagyítva élnek, de a papíron azonnal elveszítik a bénító erejüket. Amikor magad előtt látod a leírt pontokat, az elméd megnyugszik. Ekkor tedd fel a kérdést. Tudok ma bármit is tenni ez ellen? Ha van rá hatásod, tegyél meg egy apró lépést. Ha nincs,
akkor fogadd el, hogy az aggódás nem változtat a jövőn, úgyhogy bátran elengedheted a kontrollt. Miután kiírtad magadból a feszültséget, készen állsz arra, hogy az energiáidat teljesen megfordítsd. A harmadik, egyben leggyorsabb módszer a hála és a jelenlét megélése, ami aktiválja a már megvan érzését. Mivel a görcsös vágyakozás azt súlykolja, hogy valami hiányzik az életedből, a vonzás törvénye alapján ez a hiány még több elégedetlenséget fog teremteni. Ezt az ördögi kört úgy törheted meg, ha a fókuszodat visszahozod a jelenbe. Fontos tudnod, ha éppen egy nagyon nehéz időszakon mész keresztül, ha egyedül érzed magad, vagy akár az egészségeddel küzdesz, nem kell hatalmas dolgokra gondolnod. Ilyenkor a legkisebb kapaszkodók is számítanak. Ne a hiányzó dolgokra fókuszálj, hanem azokra az apró, de valóságos pillanatokra, amik most is a tiéd. Egy csésze meleg teára, a beszűrődő napfényre, egy nyugodt lélegzetvételre, vagy arra a hihetetlen belső erőre, ami miatt ma is felkeltél és próbálkozol. A modern idegtudomány bizonyította, hogy a hála tudatos gyakorlása szó szerint átprogramozza az agy idegpályáit. Ezt nevezzük neuroplaszticitásnak. Ahogy a zen buddhista tanítás tartja, a boldogsághoz nem vezet út. Az út maga a boldogság. Érezd át a valódi hálát ezekért a pici, kézzel fogható dolgokért, és erősítsd meg magadban. Hálás vagyok a legapróbb jóért is a jelenben. Bízom az élet áramlásában. Amikor a jelenben elkezded egy picit is jobban érezni magad, a rezgésszinted azonnal megemelkedik, a feszült akarást pedig felváltja egy nyugodt bizonyosság. Köszönöm, hogy ma velem tartottál. Mielőtt tovább mennél, írd le kommentben ezt a megerősítést. Hálás vagyok a legapróbb jóért is a jelenben. Ez legyen a mai napod tudatos megerősítése. Legyen szép napod vagy estéd, bárhol is vagy most a világban. Áldás!